Sziasztok! Ebben a műsorban a Win7 telepítőlemez elkészítésével fogunk foglalkozni, illetve az első részében nagyjából beszélünk a Win7 tulajdonságairól. Gyakorlatilag ehhez kell nekünk egy Win7 képfájl, illetve egy lemezfájl, egy ISO fájl, amit bárhonnan az internetről is bármilyet le tudunk tölteni, akár angol, akár magyar nyelvűt. Ez éppen most egy olyan Win7 képfájl, ami gyakorlatilag többfajta Win7-et tartalmaz, tehát megtaláltunk benne többfélét, amik közül választhatunk. Igazából az lenne a lényege, hogy ebbe alapból ez már egy olyan, ami tartalmazza a legújabb frissítéseket egészen 2013. augusztusig, illetve bele vannak építve a SATA driverek, az ACI driverek, a legújabb frissítések a Silverlight technológiára, a Explorer-nek, a Windows Explorer-nek a legújabb frissítései, illetve hát a Media Player legfontosabb frissítései. Na most ehhez én elkészítettem egy OM mappát, ne tévesszem meg senkit, ez nem SOMS mappa, hanem amit a billentyűzeten megtalálunk, tehát dollár jel van az elején és a végén, ez nagyon-nagyon fontos, ugye, mert ez Windows nyelv. Most ezt megnyitjuk, tehát nagyjából ugye tartalmaz több mappát, tehát ezek lettek igazából beleépítve, amit előre elkészített szilent kapcsolós programok, illetve találtunk olyanokat, aminek van szilent kapcsolója, ugye ezt látni is, és erre adtunk neki egy setup complete cmd fájlt, ugye, amit megnyitunk, és akkor itt lehet is látni azt, hogy ezek a programok bele lettek írva és önállóan települnek. Hát ugye ezek általában olyan programok, ami a Win7 futtatásához, illetve hát az internethez nagyon-nagyon szükségesek, illetve hát bele lett építve egy Deflagger nevű program, ami gyakorlatilag egy töredezettségmentesítő program, ami szerintem übereli a Windows-ot a saját töredezettségmentesítőjét. Persze ezt be lehet állítani, hogy fel is váltsa a Windows-ét, illetve hogy amellett is tudjon dolgozni. Hát ez most úgy lett neki megadva, én úgy adtam meg, hogy amellett dolgozzon, hogy tudjuk használni. Illetve hát lett egy Google Chrome is beletelepítve, a javáknak a legújabb frissítései, egy Win7 codec pak, ami ugye a Media Player, ez is nagyon-nagyon fontos. A WinRAR az egy kicsomagoló, ugye ezt mindenki tudja, illetve hát magának a Windowsnak a megvétele, hogy nekünk azzal se nagyon kelljen foglalkozni. Tehát erre most nem is nagyon akarok igazából kitérni. Hát most az a fontos nekünk, hogy ugye ezt kicsomagoljuk, tehát azt most meg is tesszük, és legyen az éppen asztalra csinálunk egy mappát, egy új mappát, amiben ki fogjuk csomagolni, ezt elnevezzük Win7-nek. Ez legyen Win7. Ugye ezt egyszerűen megnyitjuk, tehát én ezt a File ISO programmal csinálom, de hát ugye meg lehet gyakorlatilag Daemon Tools-tól kezdve bármilyen programmal. Ugye, és akkor ennek adunk egy kibontást, megkeressük, hogy hova bontsa, ez nekem az asztal. Bocsánat, minden fájl, kibontás. Hát most valamiért, mert ezt a hátteret beraktam, nem tudom most kibontani, de mindegy, akkor ne ezzel foglalkozzunk. Egyszerűen rárakjuk saját gépre, teljesen mindegy, legyen helyben, ez D, adunk egy mappa nevet neki, illetve egy mappát, megadjuk ugyanazt, Win7 legyen, és akkor ide bontom ki, mert egy kicsit így most bonyolultabb volt nekem, tehát kibontás, és akkor legyen helyben ez D, és itt
már látjuk is a mappánkat, összes fájlt kibontjuk, és akkor megvárjuk, amíg ő ezt kibontja. Innentől kezdve ezt a OM mappát végülis nem kell beleintegrálni, tehát ezt most csak egyszerűen bele fogjuk helyezni. És amikor belehelyeztük, akkor a második részben megmutatom egy programon keresztül, hogy hogyan tudjuk ezt az egész telepítő lemezünket még személyre szabni, illetve azok után, miután személyre szabtuk, hogy tudunk belőle elkészíteni egy lemez képfájlt, amit majd utána későbbi részben fogunk virtuálisan is tesztelni, és ha megfelelőnek tartjuk, akkor akár kiírhatjuk lemezre is. És ahogy elkészült a lemezünk, onnantól kezdve tudunk bármilyen Windows 7-et telepíteni. Későbbi részekben majd rá fogunk ugye arra is térni, hogy ha nem lemezre akarjuk mi ezt kiírni, hanem egyszerűen el akarunk készíteni egy putolós pendrive-ot, hogy akkor az hogyan lesz lehetséges. Tehát szépen lassan akkor ő ezt nem sokára kicsomagolja. Tehát ő akkor ennek a kicsomagolásával végzett. Gyakorlatilag meg is nyitjuk akkor ezt a mappát, tehát legyen számítógép, lemez D, és akkor itt a Win7 mappánkban már látjuk a kibontott fájlokat. Hát ami nagyon-nagyon fontos, hogy nekünk ezt most egyszerűen be kell másoljuk, de nem mindegy, hogy hova másoljuk a Windowson belül, ugyanis nem minden mappán keresztül látja. Hát erre kell nekünk alkalmazni a Search mappát, ugyanúgy megnyitunk. Itt szintén rengeteg fájlt találunk, ami a Windowshoz szükséges. Tehát ezt most egyszerűen másoljuk, illetve hát ide most ezt beillesztjük. Amikor ez elkészült, illetve hát itt látni is már, hogy lassan bemásolja, innentől kezdve megvan a mi Win7 kicsomagolt mappánk, amivel a második részben tovább megyünk azzal, hogy hogyan tudjuk személyre szabni. Na tehát itt akkor most folytatjuk azzal, hogy ugye kicsomagoltuk ezt a Win7 képfájlunkat, illetve belemásoltuk a OM mappát. Hát gyakorlatilag én ezeket most akkor innen ki is szedem, nincs már rá szükségünk. Ide gyakorlatilag akkor elindítunk egy programot, és ez nekem ez a RT7 Little program, illetve van ez az N-Little program is, de ez igazából a Windows XP-nek a személyre szabásához van, tehát Win7-tel nem dolgozik, illetve Win8-al sem dolgozik. Az RT, tehát ez az újabb 7-es verzió, ez meg kimondottan a Windows 7-re van, illetve készítették. Tehát ezt most megnyitjuk. Ugye ez most ne tévesszen meg senkit, hogy én ezt nekem be kell zárni, hogy kijön ilyen parancsoli hiba, hát ez sajnos az én Windowsom. És akkor itt gyakorlatilag meg kell keressük nekünk ezt a... Tehát, hogy ugye kérdezi, hogy most ISO fájlt akarunk behívni, vagy pedig patchet. Én most nekem a patchet kell választani. Ugye számítógépünkön a D meghajtóra a Win7 mappát hívjuk be, hiszen azt készítettük el. Itt már ki is írja,
hogy melyek közül választhatunk. Én igazából a Ultimate-et szoktam választani, viszont ami nagyon-nagyon fontos, ugye, itt látni ezt a feliratot, hogy 32 bit, illetve 64 bit. Tehát, ami ennek a lényege, nekem éppen most per pillanat Windows 8-as rendszerem van fönt, de 32 bites. Tehát egy a lényeg, hogy ha 32 bites rendszerünk van fönt, akkor csak 32 bites verziót tudunk kreálni, illetve ha 64 bitet akarunk, akkor 64 bites verzió alatt tudjuk ezt megtenni. Tehát én most itt kiválasztom az Ultimate-et, ugye szerintem ez a legjobb program az összes közül, tehát a legtöbb mindent tartalmazza, és akkor ezt leokézzuk, és akkor onnantól kezdve elkezdi ezt befűzni, illetve hát itt már ki is írja, ugye a paraméterét, hogy ez egy 32 bites rendszer, tehát a 86-os, ugye hát ennek ez a jele, és akkor hát ez egy hosszadalmasabb folyamat, de hát meg kell várjuk, hogy gyakorlatilag ő ezt elkészítse és befűzze. Amikor ezt megtette, és azt majd látni fogjuk a végén, akkor lehet különböző dolgokat készíteni vele, illetve integrálni, ezeket majd mindvégig fogom mutatni, tehát driver integrálás, beállítások. Igazából én most integrálni ebben már nem fogok, hiszen már bele vannak integrálva a dolgok, hanem inkább csak a személyre szabásról fogunk beszélgetni, illetve hát el tudjuk vele azt is készíteni, hogy a saját rendszerünk, ugye, amikor feltelepítünk egy gépet, nem biztos, hogy nekünk minden driver lát egyből a gép, hanem legyen ez mondjuk egy hangdriver, vagy egy hálókártya, vagy bármi, de amikor ugye ezeket is feltelepítettük, és erre lesz majd egy program, amivel ezeket alapból meg tudjuk nézni, hogy mik azok a driverek, ami Windowsunkba, amit a Windows telepítése után kellett nekünk felrakni, ami a számítógéphez ugye tartozik. És akkor ezeket a programokat elmentjük egy külön mappába, és ezzel a programon keresztül mi ezeket bele tudjuk integrálni a mi telepítőlemezünkbe, hogy legközelebb ezzel se legyen probléma. Itt nagyon-nagyon fontos, hogy integráláskor, és amikor ezeket a fájlokat elmentettünk, tehát az összes mappát, akkor mindenféleképpen itt az Inify-t kell neki megmutatni, hiszen azon keresztül látja. De hát erre majd később visszatérünk egy másik részbe, hogy hogyan lehet ezeket a programokat kivenni. Tehát nem az exe fájlokról beszélek kimondottan, hanem már a feltelepített rendszermappákat mentjük ki el, és azon belül mutatjuk meg a programnak az Inify-t. Mégis az Inify az egy konfigurációs beállítás. Hát a program hátránya talán az, hogy egy picit lassan dolgozik, mert igazából azért egy Win7 telepítő tartalma sem olyan pici, tehát még azt kell mondanom, hogy azért úgy, ahogy időben megfelelő. Persze ez attól is függ, ugye, hogy mennyi mindent akarunk beleintegrálni, belefésülni. Én most nem szakítom meg a felvételt, aki akarja ezeket a részeket átugorhatja. Itt is látni ugye, hogy maga csak ez a Win7, ez 2,9 GB. Tehát ha azt mondom, hogy mondjuk egy 4,7-es DVD lemezzel, akár azért tudunk még beleintegrálni sok mindent, tehát azért van rajta egy tároló. Hát talán az egyik hátránya, akik nem nagyon tudnak angolul, hogy sajnos ez a program az Elvitlőhez képest, mert ugye az már magyar nyelvű, ez sajnos nem magyar nyelvű. Gyakorlatilag az interneten sem találtam hozzá magyar nyelvű fájlt, amit esetleg bele lehetne
építeni. De általában már az ember megszokta, mert azért általában mindenki használ angol nyelvű programot, tehát ez sem különbözik a többitől. És itt például ugye most az egy kérdés, hogy miért másoltuk bele csak egyértelműen ezt a OM mappát, és miért nem a programon belül kérjük meg arra, hogy CMD fájlt futtasson. Nos, a Windows 7 alapból CMD fájlt nem kér, hanem BAT fájlt, amiről egyszer már ugye beszéltünk. De viszont észrevettem ugye, hogy meg is tudjuk vele nyitni a BAT fájlt, úgy is érzékeli, hogy belefésüli, viszont mégsem fogja telepíteni a mi megadott dolgainkat. Erre találtam ugye azt ki, hogy egyszerűen ezen a OMS mappán belül látja és indítani is fogja. Az, hogy miért történt ugye ennyi változás az XP óta, hogy miért nem CMD fájlt kér a Win7 és miért BAT fájlt, hát igazából erre nem tudom a választ. De hát az a lényeg, ugye, hogy végül is működjön. Na tehát ő most ki is írta, hogy a keresés ugye kész, tehát készen vagyunk. Innentől kezdve a második ikonra, ez a kis pipára ugye rányomunk, és akkor itt ki tudjuk választani azt, hogy gyakorlatilag mi milyen beállításokat akarunk elkészíteni. Én most az összeset kiválasztom, hiszen végül is be akarjuk mutatni magát a programot. Tehát ugye ki van választva, és akkor megyünk tovább szépen sorjába. Ugye tehát itt hozzá lehetne adni update-et, tehát itt hozzáadjuk, hogy most éppen az update-en vagyunk, illetve amiről beszéltem, a driverről, tehát a feltelepített driverekről, ami a számítógép működéséhez fontosak, azokat itt tudjuk hozzáadni, amiről ugye beszéltem, hogy itt kell neki majd megadni a ini fájlt. Illetve hát az a install vim file, most ebben nem menjünk bele, hogy ez a Win7-nek egy fájra, ami szintén lehet konfigurációs beállításokat változtatni, de abban én most nem akarok belemerülni. Ugye itt hozzá lehet adni, ha éppen olyan Windowsunk van, amiben nincs magyar nyelv, ha leszedjük a magyar nyelvet hozzá, itt hozzá tudjuk adni, bele tudjuk integrálni, illetve hát különböző beállításokat, szünet switch kapcsolókat, amire mondtam, ugye, vagy patcheket hozzá tudnánk adni, amire mondtam tapasztalatból, hogy nem működik. De hogy azt hiszem, erről nem is kell sokat regélni, menjünk tovább. Ugye hát itt a Windowson belül tudunk mi különböző dolgokat kivenni, illetve hát például ez most egy nyelvi pak, hogy mi melyikeket nem szeretnénk, hogy benne legyen, azokat kiválasztjuk. Én ezzel sem foglalkozok, mert engem nem zavar. Különböző beállítások vannak, driverek, ugye, tehát hogy melyikeket vegyük le, floppy driver, hogyha nekünk is rá szükségünk, levehetjük, vagy akármi. Ami fontos az, hogy ami pirosban van, ahhoz igazából nem szabad hozzányúlni. Ugye mehetünk itt is tovább, tehát hogy mi legyen az, ami nekünk alapból benne legyen, illetve hozzá tudunk adni dolgokat. Hát ezt inkább már haladóknak ajánlom. Ugye hát a NetFramework is bele van építve alapból. Én azt is benne hagyom, mert nagyon jó, hogy a Windows ezt alkalmazza. Jó, megyünk tovább. Tehát itt is meg lehet különböző beállításokat adni, tehát ezek mind alapértelmezetten vannak, de meg tudjuk változtatni. Ugye, tehát, hogy milyen legyen tűzfalunk, alapból működjön el. Vagy hogy mondjuk, hogy most csak mondok alapból egy dolgot, hogy maga a frissítések le legyenek tiltva, vagy ne legyenek, tehát ugye mehetünk tovább, tehát asztali témákat megtaláljuk, Explorer. Hát itt mindenkinek én azt ajánlom, hogy a saját beállításai, saját módszereit próbálja meg beállítani, és épp azért mondom, hogy virtuális módon, miután elkészült az ISO-fájl, tesztelje le, hiszen nagyon sok lemezt el lehet égetni, karcolni, sok hülyeség miatt. Itt biztonsági beállításokat tartalmaz,
Hát én ezeket leszoktam tiltani, nekem ezek végül is nincsenek rá szükségem. Tehát a tűzfalt azt hagyom alapértelmezetten, hiszen az egy nagyon jó dolog. És van ez az Acting Control, hát ezt gyakorlatilag arról van szó, hogy amikor mi telepítünk egy programot, a Win7 is és a Win8 is mindig megkérdezi, hogy szeretnénk-e futtatni, és akkor rá kell klikkolni, hogy igen, szeretnénk futtatni. Én ezt kikapcsolom, tehát nekem ezzel ne legyen gondom, amit én akarok futtatni, az fusson is. És végül is, tehát ezeket mindenki egyénileg át tudja nézni. Internet Explorer, hát ugye én ezt meg szoktam változtatni Google-ra, és itt még egy beállítást szoktam készíteni, amit mindjárt mondom is, csak most elpillanat hirtelen. Igen, tehát ez Google Forum, illetve Google. Toolbar, hogy legyen rajta, ugye ezt is leszoktuk venni, illetve leszoktam venni. Tehát az is ki van kapcsolva. És akkor illetve az, hogy melyik kezdőlappal induljon. Tehát ez a start, hogy mit állítunk be kezdőlapnak, ez lehet custom is, tehát egyéni, és akkor én teljesen mindegy, mit írunk be, én beírom a google.hu. Jó, ezt leokézzük, és akkor ugye ezzel fog majd indulni. Tehát a Media Centernek, hát aki használja, itt is különböző beállításokat le lehet tiltani, illetve alapból engedélyezni. Gyakorlatilag erről nagyon tovább nem is kell beszélnem. Hát itt meg tudjuk ugye adni, tehát ha van szérielszámunk a Windowshoz, akkor ezt így bele tudjuk írni, de ugye meg tudjuk adni neki azt is, hogy ne aktiválja automatán magát, ne legyen, ne kérdezzen tőlünk szérielszámot. Ugye elfogadjuk a szerződést is, tehát a mi csendes telepítésű Windowsunkba ezek az ablakok ne jöjjenek fel, illetve itt lehet szelektálni azt, hogy amit készítünk, ugye mert nekünk egy olyan izofájból készítjük, ahol többféle Win7 is megtalálható. Hát igazából, ha itt kiválasztjuk, hogy mindegyikre vonatkozzon, vagy csak arra, tehát az Ultimate-re, amit ugye mi használunk, akkor végig ki tudjuk pipálni, de amit én most mondok nektek, ez nem működik rajta, úgyhogy ezzel ne is foglalkozzunk. Tehát amit elkezdtünk Ultimate-et, azt fogja látni a mi Windowsunk. Ugye hát itt meg lehet adni alapból számítógép nevet, én itt megadom azt, hogy PC, teljesen mindegy. És akkor meg lehet adni egy felhasználó nevet, ide beírom azt, hogy adni, tehát rendszergazda, és akkor ugye meg lehet adni egy jelszót is neki. Teljesen mindegy, mit írunk, én most beírom, hogy 1, 2, 3, 4, 5. Ugye itt azt kérdezi, hogy ha mi ezt elfelejtenénk, hogy mi volt a bejelentkezésünk, hogy hányszor adunk arra lehetőséget, hogy közben gondolkozzunk és beírunk újakat. Megadhatunk akármennyit, én megadok neki 10-et, mert aki 10-szer sem emlékszik rá, hát akkor annak ne legyen Windows-a. Ugye itt ezeknél a másik oldalon levő beállításokhoz meg tudjuk adni azt, hogy ugye, hogyha 32 bites rendszerünk van, akkor nyilván fusson 32 Hz-ről, de igazából ezeket sem szoktam megadni, mekkora legyen a képfelbontás alapértelmezetten. Hát ezt a Windows úgyis beállítja magának. Most itt az all-be, hát az, hogy maga a hálózat, illetve az internetet milyen legyen, hát itt maradhat a home, ugye, tehát a házi. Igazából ezt a beállítást úgy is fogja kérni a végén, hiszen azt, és azt szeretem is így hagyni, mert azt mindenki saját maga döntse el. Ezeket ki szoktam pipálni, de ezeket már nem. Gyakorlatilag ez is mindenki saját maga beállítja. Regionálban pedig, hát ugye be lehet állítani azt, hogy alapértelmezetten mi legyen, de ilyenkor tehát nem a defaulton kell hagyjuk, hanem itt beállíthatjuk magunknak mondjuk azt, hogy ugye nekünk legyen Magyarország,
tehát Hungarian, itt is beállítjuk Hungary, illetve az időzónát, az nekünk Ludina, Prága, Bratislava lesz. Langoja itt alapértelmezetten már is írja, hogy fú. Most itt, ha tovább megyünk, ez a Rovance, gyakorlatilag itt lehet megadni egy olyan BAT fájlt, amit hogy futtasson, de igazából ez a dolog nem nagyon érzékeltem, hogy működne rajta. Most itt a merevlemez konfiguráció, ugye nekem van egy külső merevlemezem is, amit lát, illetve van egy C és egy B partíció. Ezt inkább csak akkor adjuk meg, hogyha saját magunknak készítjük el magát a telepítőlemezt, hiszen hogyha most megadjuk neki azt, hogy általában mindenki a C-re telepíti a Windows-t, de nem fog akkor működni, ha valakinek kölcsönadjuk ezt a lemezt, és neki mondjuk a D meghajtója nem 38 GB, hanem 46 GB vagy 100 GB, akkor már ez nem fog működni, és nem látja rendesen a Windowsunk azt, hogy most pontosan melyikre is telepítse. Tehát ezt a beállítást én nem szoktam alkalmazni. Jó, tehát akkor ezzel nem is foglalkozunk, megyünk tovább. Hát itt annyi végül is, hogy mit adunk hozzá. Tehát ugye ezek ilyen különböző Windows képernyőkímélők, ilyesmi. Ezt akár törölhetjük, akár hagyhatjuk, mindenkinek a saját dolga. Adhatunk hozzá új témákat. Tehát beállíthatunk mindent, mi legyen amikor feltelepül a Windows-on, mi legyen a háttérképünk. Hát ezt látja azért, hogy zenéket adhatunk, tehát bejelentkezést, tehát különböző effektet, tehát bármelyiket ki tudjuk választani, ebbe sem nagyon akarok vele menni. És akkor gyakorlatilag tehát ezzel kész is vagyunk, és akkor amikor készen vagyunk, rányomjuk az Apple-re, és akkor itt nagyon-nagyon fontos, hogy kiválasztjuk azt, hogy ugye, hát itt azt választotta ő alapértelmezetten, hogy tehát az összes image-re, tehát a telepítő lemezünkben az összes image fájlra vonatkozzon. Itt inkább azt kell akkor választani, hogy igen, ez most csak az Ultimate-re vonatkozzon, és innentől kezdve megyünk tovább. És akkor ő szépen, amit mi beállításokat elvégeztünk, elkezdi végül is integrálni. Ugye hát ez is attól függ, hogy mennyi mindent integrálunk bele, mennyit változtatunk meg, annak a függvénye, hogy maga a program hogy készíti el, mennyi idő alatt készíti el. Tehát itt írja is, hogy mi most a Ultimate-tel dolgozunk, ugye egy 32 bites rendszerrel, nyelvet már kiválasztottuk, hogy magyar, ugye a Service Pack 1-es azt már tartalmazza adatból, illetve hát tartalmazza a NetFramework-et is, 3.5-ös. Tehát ez is egy hosszabb folyamat, és amikor ezzel végzett, ugye akkor meg fogja tőlünk kérdezni a program, hogy mit szeretnénk, tehát képes a program arra, hogy akár mindjárt egy pendrive-ra kiírjuk, tehát egy bootolható pendrive-ot készítsünk, illetve akár kiírhatjuk egyből lemezre is, illetve van olyan lehetőség is, hogy egyszerűen csak egy ISO fájlt készítsen, tehát egy képfájlt, egy indító lemez képfájlt készítsen a mi számítógépünkre egy megadott helyre. Ugye hát én azt is fogom választani, hiszen mielőtt kiírnánk, azért egy virtuális meghajtón ezt tesztelnünk kell. Úgyhogy lényegében bemutató jelleggel én szerintem erről a programról, illetve hát a Win7 testeszabásához szerintem egy alap dolgokat azért mindenki látott, de még egyszer mondom, hogy mindenki úgy készíti el, ahogy saját magának megfelelő. Na most itt azt írja, ugye itt alul lehet látni, hogy azért ez 60 és 90 perc között is lehetséges ez az idő, amíg ő ezt elkészíti. Hát ennyi beállítással, amit mi most kiválasztottunk, az végül is nem olyan sok, de hát azért egy
10-15 percet igénybe vesz. Úgyhogy én most akkor mert mivel ez most csak dolgozik, én ezt a felvételt most meg is állítom, és akkor mikor végzett, akkor újra kezdjük. Na tehát eljutottunk akkor oda, hogy az összes beállítást ő kipipálta, tehát készen van, ki is írják nekünk, hogy kész. És gyakorlatilag akkor már csak annyi maradt ebből a programból hátra, hogy rámegyünk a ISO file elkészítéséhez. Tehát itt, amit mondtam is, hogy tudunk belőle egyből USB, tehát pendrive boottáblát csinálni, illetve ki is tudjuk írni, DVD-re, CD-t is írja, hát ugye most végülis arra úgyse férne rá. Tehát itt, hogy most ő mit csináljon, tehát egy közvetlen írás, ugye csináljon egy lemezképet, tehát bármit, egy USB-t, tehát akármit meg tudunk adni neki. Én itt most az image file-t választom, ugye itt annyi, hogy itt kiválasztjuk, hogy ugye hova rakja ezt nekünk, hát ugye mi alapból a D meghajtóra csomagoltunk ki, úgyhogy most én a C meghajtót választom, és ide van nekem ez a próbamappám, azon belül mentse el, mondjuk Win7 néven. Win7. És akkor annyi, hogy ezt elmentjük, és akkor szépen lassan elkezd dolgozni, illetve hát elkezdi kreálni ezt az image file-t, amit hozzávetőleg egy 3 percre ír. És amikor ő ezt elkészítette, akkor onnantól kezdve ezzel a programmal már nekünk más nem kell csinálni. Tehát annyi, hogy végülis majd utána ezt a programot mi be is zárhatjuk. Végülis ezt megvárjuk most már, mert elég gyorsan készíti, de hogy mivel az előbb megszakítottam a felvételt, és valójában az a kreálás, illetve az égetés, tehát amit összefűzött bele beállításokat, igazából nekem most tartott egy olyan jó 20 percig. Tehát azért minél többet kreálunk bele, annál tovább tart. Tehát amit ő itt kiírt az előbb nekünk, hogy 60 és 90 perc közt is lehet, hát igen, az elképzelhető, úgyhogy nem kell megérni akkor, hogyha valaki többet rak bele, illetve többet változtat meg, hogy azt annyi ideig fogja kreálni. Ugye az, amit itt is ír, hogy automatikusan NTFS rendszerbe konvertálja, ez fontos, ugye, mert a Windows-ot tehát NTFS rendszerbe kell telepítsük. Tehát ez a régi FAT rendszer, ami ugye azt hiszem még talán a Win98 FAT32 indult, illetve hát DOS-ról is. De hát ezek az új Windows telepítők már kimondottan NTFS, tehát egy gyorsabb rendszer. Ugye hát ez már nem sokáig végezni is fog. És akkor a következő részben akkor meg átnézzük magát a Windows telepítőnket, amit elkészítettünk virtuális módon, tehát szintén azzal a módszerrel, amivel az XP-t is átnéztük. Ami talán a CMD file, az XP és a Win7 közt különbség, ugye, hogy a Win7, tehát a Win7-en nem fogjuk látni azt a fekete kis ablakot, amin az XP-n láttunk, tehát nem fogja nekünk mutatni azt, hogy éppen mit telepít, és végül is majd ugye látni, tehát amikor a videó teljesítményt ellenőrzi, az lesz egy hosszabb folyamat, mert akkor telepít, de ezt majd ott lehet is látni. Tehát nem kell majd akkor megérni telepítés közben, hogy az miért annyi időt. Na tehát ő most ki is írta, hogy akkor ő ezzel végzett, illetve hát addig azért még ne állítsuk meg, amíg itt a Create Image mellett ezek a kis pontok mozognak. Mert ugye azért még ilyenkor ő az utolsó pillanatban is dolgozik.
és amikor véglegesen kiírta, a kreálás teljesen készen van, akkor ezt leokézzük, és kiszállunk a programból. Tehát akkor ezzel végeztünk is, akkor a következő részben pedig megnézzük a Windows virtuális telepítését.